Srácok, mi ütött belénk? Szombat délelőtt van, és mi itt vedelünk, pedig vedelhetnénk az adományközpont kukája mellett is. Miért ott? Most érnek véget a házi zsibvásárok. Válogathatunk a kidobott maradék között. Micsoda fasság, ő sem talál semmit abban a kukában. És ha azt mondom, hogy mindent, amit rajtam látsz, onnan újítottam? Leendő mennyasszony, ezek a nagyőből vannak? Scott azt mondta, hétvégén kiverhetem neki, de semmi több. Adományközpont. Mondtam, hogy ez fasság, semmi jó nincs itt. Nézd már, egy pár hibátlan láb, Stipi-stopi! Mi? Nem már, Kegmaier! Joe, Stipi-stopi! Oké, rendben, megelőztél. Aztán nézzétek, egy szorítársas! Muti csak, Peter. Hiányzik 3 figura. Honnan tudod? Csak megrázok valamit, és már tudom is, hogy mi van benne. 11 ciklusod maradt hátra. Egy varázs 8-as! Ez képes megmondani a jövőt! Ugyan már, Péter, csak egy hülye játék. Nem tudom, próbáljuk ki. Fehér lesz az idei karácsony? Jézusom, és igaza van! Ezt később kéne megkérdezni. De honnan tudta? Srácok, a mai naptól a varázs 8-ast követve élem az életemet. Az meg mi? Ez a varázs 8-asom. Az egyetlen fekete golyó, amit Kim Kardashian nem vett a szájába. Miért van benne az a kék lötty a tampon reklámokból? Undorító kérdés meg. Menj a padlásra, és ott fejezd be a reggelit. Varázs 8-as, sikeres lesz a bábjáték az autópályán előadáson? Hát majd én megmutatom. Hogy ment, Fater? Nem is tudom, Fifi, te mit gondolsz? A végére ellaposodott a műsor. Megszagoljam a kollégám haját. Igen, mindenképp. Ő volt a felbújtó. Munkaügyi Mr. osztály. Griffin, ha egy varázs 8-as azt mondja, ugorjon le a tetőről, azt is megteszi? Mondta? Nem, csupán példának szántam, hogy... Hallgattam a játékra! Ez az én Istenem! Vigyázz a szádra! Sajnálom, de varázs 8-as lett az igaz vallásom. Varázs 8-as? A Fox hálózat fenntartható a modern internet világában? Ne! Ne! Kim, mi történt? Oda veszett egy fekete golyó. Szent Susan St. James katolikus templom. Te a Mindhuntert nézed a templomban? Csak szeretném a Mindhuntert nézni a templomban. Kurva vendég wifi. Tudom, hogy a pap kapja a privát wifi-t. Az úr pedig mondával a Mindhunter nem tököl. Azaz, ti volnátok Ábrahám sarjadékai, ezért mostan szólik, csak játszik veled. Azt hiszed, te vagy a főnök, csak játszik veled. Köcsökség. Mikor adják már a kekszet? Adják ide a kekszet és húzzunk haza. Most pedig imádkozunk, testvéreim, de mielőtt magunkba mélyednénk, jelezném, hogy a nagybőt okán ma a szokással ellentétben a templom nem szolgál nektek csokis kekszel. Ez volt Stewie első szava. Egy nagyon csúnya szó. Nos, ez elfogadhatatlan. Azonnal menjünk innen és reggelizünk meg szépen. Elképesztő.